Sziasztok! El is érkeztem a PS3-as játékteszttel, mint ahogy ígértem ott az előző videóban. Nézzünk egy-két játékot. Nincs fent egyébként, talán csak nem is tudom mennyi. Fenn van a Minecraft, meg fenn van a Resident Evil valamelyik része, már nem tudom. Meg fent van még... Ennyi? A Need for Speed is fent van. Meg az Evil Within. Nem is a Resident Evil, de hülye vagyok. Na ezért szerettem ezeket a régi játékkonzolokat, akkor egy feeling. Mindig gépes voltam, gépen kezdtem el játszani, illetve gépen kezdtem el ezt az egész, hát hogy mondjam, gyerekkort. És ahogy láthatjátok, ez még a PlayStation 3-as Edition, tehát ez még az előtti frissítés. Mármint úgy értem, hogy ez nem kapta meg azt a frissítést, ami Bedrock, hogy ugye összevonja őket. Igen. Mégpedig egy Survival. Hát most nem adok neki nevet, ne haragudjatok, figyeljétek már milyen itt a billentyűk, köszönöm, nem. Egyébként ezen még rajta vannak a régi skinek, azokat is majd megmutatom, hogyha még eszembe lesz. De egyelőre nézzünk egy világgenerálást, hogy mennyi idő. Minecraft Forum has a section dedicated to PlayStation 3 Edition. Hoppáré! Na nézzük, milyen az élmény. Ez eddig full 60 FPS. Ahogy nézem, a felbontás az 720p lehet, tehát azért látszik, de nem mondanám annyira vészesnek. Hát a látótávolság az már... Na menj a büdös picsába! Na erre mennyi esély van a PlayStation és falu mellett? Most legalább már ezt is megéltük, hogy ebben a verzióban már volt ilyen Stronghold, vagy mi a tököm ennek a neve. És tehát itt azért egy kis frame drop észrevehető, amikor itt így arra fele nézek, nem tudom mi van arra. Bár a kurva nyert. Ez viszont kontrolleren is kurva jó ez azért, amikor így csop. Ahhoz képest, hogy tehát ez 2020-ban még frissítve lett konkrétan. Mikor jött ki a PS3? Tehát ez azért eléggé hihetetlen. Itt a kis fákon, látjátok? Át lehet látni, szépen van a grafika. Ott a nagyobbakon már nem egyébként. Vagy lehet csak közelebb kéne mennem? Nem tudom. Nem teljesen értem. Lehet azokon is átlátok, csak egyszerűen messze van, és nem. Tehát ahhoz képest, hogy most megint felhozhatnám, hogy milyen régi a PlayStation 3, szerintem ahhoz képest ez teljesen vállalható. És hogyha így egy vasárnap este leülnél MC-zni, egy kicsit régebbi verzióba, mert nem akarod az új dolgokat, nem akarod az új zenét, ugye, amit most le lett váltva, ugye, itt a régi zenét akarod, vagy egyszerűen csak az új verziókat annyira nem éled, és nosztalgiázni akarsz. Szerintem akkor erre egyébként tökéletes, tehát már eleve erre tökéletes ez a PlayStation, hogyha kicsit vissza akarsz így csöppenni a múltba, meg gyerekkorba, meg ilyesmi, újra átélni pár dolgot, és most kivágom a legcsúnyább fát a játékba, az akácfát. Hogy mi a faszom ez? Igen. Szóval én ezt még egy kicsit, én ezt játszhatónak vélem felfedezni. Az mi a picsa? Na ne basszál fel. Valami nem jó ebbe a verzióba szerintem. Akár. Csinálják sticket, izét. Más még úgyse tudok. Ja.
Úgyhogy ez egy chilles experience igazából, hogyha nem zavar, hogy benchmarking. Hogyha nem zavar, hogy néha vannak ilyen kisebb, hát ez ilyen 60-ról lemegy olyan szerintem 25-30-ra. Tehát nem 40, az biztos. Mondjuk ez lehet csak simán 30. Igen, tehát 30 és 60 FPS közötti játékélmény Minecraft. Na nézzük. Ez egy 2014-es játék. De miért nem angol? Advertisement controllers Chris's the epilepsy photosensible. Úgy át lehet állítani. Mi a picsa? Mi a fasz? The evil within. Jó lehet fogok majd állítani. Ó, te ment valaki bazeg. Azt a... és ez a menü. Opzioni. Pont ez az italiano, deutsch, espanyol, francia, itália. Bazd meg. Bassza meg, rosszat töltöttem le. Gegner bemerken dich nicht, wenn du dich ihnen von hinten näherst. Tehát megbaszódunk. Wenn du dich nicht bewegst, du degradieren sich deine Gesundheit. Gesundheit, ez nem az egészségedre? Úristen, de olasz. De most miért nincs szöveg? Igen, itt azért látszik, hogy ez egy PS3-as játék, tehát hogyha így jobban megnézitek, a kocsinak nincs annyi részletessége. Az emberek még egész jók egyébként, én azt merem mondani. De a kocsi részletessége az nem sok. Most töltött be talán. Mi van, így beszartatok a hangtól? Kaptil ein Notrüff. Oké, meg is kaptuk az irányítást. Figyeljetek! Ettől rosszul fog lenni ettől az, amire most töltődnek be a növények, ahogy közelebb jöttünk. Itt vagyok. Én menjek be először, hogy szopjatok lovatba, az meg szopjátok ki Bobit, hogy én megyek be először. Büdösen? You want to play? Let's play. Beacon Mental Hospital. Controllare. Tehát mindenki meghalt, és egy ilyen elmegyógyintézetben vagyunk. Kicsit Outlast feeling egyébként. Hova tűnt a csaj? Ja, az kint megvár minket. Mi van? È ferito. Cosa è successo? Non può essere. Impossibile. Impossibile, lehetetlen. Penso io. Le telecamere di sorveglianza ci diranno. Michi? Überspringen. Ez az átlépés? Nem lépem át. Anyád. Azt a kurva.
Meg lettünk baszva. Fúj! Baszd meg! Azt eszi a patkány a belet. Lógó keci. Ember! Ha lógunk bazen, mint a karácsonyizó a fán baszod. Te ki a tökön vagy? Hogy nézel ki? Hogy nézel ki, bazd meg? Hogy mi a fasz? Kamera eres. Mi a faszt vág ez a rohadék itt? Mit csinálsz? Nem látom, bazd meg. Mi a fasz ez a kamera? Azt a kurva. Nem tudom, mi az eres. Én nyomom az ert. Mi a fasz csináltál velünk, bazd meg? Lógjál! Azt a kést, ezt mindjárt kiveszem belőle, azt leszúrom a geszibe. De majd most. Azaz. Vágd el a kötél. Baszd meg! Yikes! Pű! Nice! Bassza meg! Futi van, mumi! Futi van! Fussál már! Azt a kurva levágta a karom, bassza meg! Azt a kurva! Mi a picsa? De hát ez nyilván érthető ok, meg egy kellő ok, hogy ezt miért kellett egy kicsit lejjebb butítani. Én ki belőle. Azt a kurva, de én ezt már kiválasztottam, ember. Most miért kell megint? Most még mindig elfelejti a cuccokat? Nem áll. Nem áll, ezt is előről kell kezdeni. Utána kell néznem, hogy miért nem menti el az adatokat. Ahogy de szeretem ezt a zenét, bazd meg. Tudtát játék. Vagy de? Nem, még nem. Ez még renderel. De, ma itt már átváltott. Bassza meg. Szóval ilyen grafikára lehet számítani. FPS az egy logged 30 hegy, ott tényleg nincs sok részlet, és ahogy szerintem közelebb megyek egyébként, úgy jön meg a részlet, igen. Nyilván csak így lehet ezeket megoldani. Viszont, hogy így körülnézel, akkor azért nem rossz. Az árnyékok se, hát azért az a pixeles, azt látszik. Ne! Nem már olyan oda irányított kis lépcső. Guys. Azt a kurva. Ez kurva menő volt, nem tudom miért. Igen, tehát azért a leveleken is lehet látni, hogy nincs annyira szépen kidolgozva, de az viszont plusz pont, hogy szállnak. Ez is kurva menő néz ki amúgy. Anyád picsáját, normális vagy ember? Rohadjál meg. Bazzeg, ez kicsit gyors lesz szerintem. Azt a kurva! Bazzd meg. Hát, nem az igazi. Most még így ennyire fogalmaztam. Bazzd meg! Kap egy pad. Itt lehet ugratni? Nice! Azaz! És egyébként 720p-s ez is szerintem. 220. Bazd meg. Az azért most kapta. És drift. Majdnem. De csőztek, sziasztok.